Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Azt hiszem, azt nyugodtan kijelenthetjük, hogy a Keychron az elmúlt években kiharcolta a helyét a billentyűzetek piacán. A cégtől rengeteg termék fordult meg nálam, és ugye, ha visszaemlékszünk, már volt a B-szériából a B1, illetve a B6 Pro itt nálam. Szóval úgy gondoltam, hogy a B30 esetén tudhatom, hogy mire számíthatok, de azért mégis alaposan megleptek a srácok, hogy miről is szól ez a történet, azt az intro után megnézzük. A termék árát mindig a videó végén szoktam elmondani, mert szeretem elmondani, hogy mit tud az adott termék, és utána megbeszélni, hogy megéri az árát. Most az a helyzet, hogy ennek a billentyűzetnek annyira jó ára van, hogy muszáj ezzel kezdenem, 17 000 forintért kapható az After Hours-nál. A nagy kérdés csak az, hogy mit kapunk ennyi pénzért. A B36 egy egyszerű fehér kartondobozban érkezett. A doboz tetején a billentyűzet rajza, neve és annak pár képessége lesz látható. A doboz felnyitva a használati útmutatót, a nájlonba csomagolt billentyűzetet és a kábelt fogjuk csak megtalálni. Extrákat ezúttal ne keressen senki se. Ahogy az a felvételeken látható, a mostani Keychron termék egy full size méretű, magyar kiosztással rendelkező billentyűzet lesz. A fizikai méretei a következők: 437 mm hosszú, 131 mm széles és 18 mm magas elöl keycapekkel együtt. Tehát kijelenthetjük, hogy alacsonyabb, mint egy átlagos mechanikus billentyűzet, de magasabb, mint a korábban nálam járt testvére, a B6 Pro, aki inkább a laptop billentyűzetekre hasonlított. A B36-hoz szerintem nem szükséges a csuklótámasz, és a tömege is csak 650 g lesz, szóval akár hordozni is lehet. A billentyűzet teljes háza ABS műanyag, bár a ház színe fekete, mégse egy új lenyomat mágnes ez a felület. Ezzel megleptek a fejlesztők, mert kicsit tartottam attól, hogy az olcsó ár miatt ezzel lehetnek gondok, de szerencsére ez nem így történt. A billentyűzet alján 5 darab gumital biztosítja, hogy a B36 használat közben nem mozduljon el. A két felső sarokban kihajtható lábak vannak, amivel a billentyűzet magasságát még két további fokozatban tudjuk állítani. Így az alap 5 fokos dőlésszöget 6,5 és 9 fokra tudjuk majd módosítani. A billentyűzet hátulján bal oldalt foglal helyet egy nyílás, amiben mágnes segítségével rögzül majd az adóvevőnk. Jobb oldalt van az USB-C bemenet a kábel számára, itt van még egy módváltó és egy Windows Macintosh váltógomb is. A B36 nem rendelkezik háttérvilágítással, éppen ezért teljesen felesleges lenne rá a fényáteresztő keycap-set. Ez viszont lehetőséget adott a Keychronnak, hogy egy jobb minőségű ABS keycap-settel szerelje fel ezt a mostani terméket. Ezek a keycapek minőségre, tapintásra is sokkal jobbak, és az új lenyomatokat sem gyűjtik úgy, mint az előző verziók. Érdekességképp jegyzem meg, hogy a cég billentyűzetei a jövőbe ilyen vagy jobb keycap-setekkel fognak érkezni. Természetesen ez a Keychron billentyűzet is teljesen magyar feliratot kapott, szóval adott lesz a kétsoros Enter és a hosszú I is meg lesz. A numpad feletti 4 gombra tetszés szerint programozhatunk majd bármit a Keychron Launcher segítségével. Ahogy a B1 és B6 Pro is ollós billentyűzet volt, úgy a mostani teszttermék is az. Ami ezúttal itt különbözni fog, hogy ez az ollós mechanika itt most magasabb kialakítású, és a Keychron nagyon kihangsúlyozza, hogy ezek az ollók meg is lettek kenve. Sőt, a másik dolog, amit állít a cég, hogy ez a mechanika is silent. Jó hírem van, ezt meg is tudjuk hallgatni, és utána beszélni is fogunk róla.
Nos, azért ez nem Silent billentyűzet. Akinek otthon van egy B6 Pro-ja vagy egy mechanikus billentyűzete Silent kapcsolókkal, azért az halkabb tud lenni, mint a B36. Ettől függetlenül szerintem nincs rossz hangja ennek a billentyűzetnek. A gépelési érzet a másik, amiről még beszélni kell. Ez a billentyűzet szerintem inkább a mechanikus billentyűzetekhez van közelebb érzetre, mint a laptop billentyűzetekhez. Tehát akinek otthon van egy mechanikus billentyűzete, azért az érezni fogja, hogy ott kapcsolók vannak alatta, itt pedig egy ollós szerkezet, de ettől függetlenül azt mondom, hogy ahhoz áll közelebb. A mai Keychron termékünk is hűen követi a cég hagyományait, és a Windows mellett a Macintosh gépeket is támogatja. Ez a keycapek feliratozáson is tetten érhető lesz. A B36 tölthető és használható is vezetékről, ami egy egyszerű gumiborítást kapott ezúttal, és USB-A és USB-C végződési lesz majd ez a kábel. Ennek a kábelnek a segítségével tudjuk majd tölteni a 800 mAh aksit, ami bár nem hangzik nagynak, de mivel nincs háttérvilágítás, csak pár állapotjelző LED, így 320 óra üzemidőt biztosít majd a B36 vezetékmentes használatkor. A billentyűzetünket lehetőségünk lesz majd 2,4 GHz-es vezetékmentességgel is használni a gyári USB-C végződésű adóvevővel. De rendelkezésre áll a Bluetooth 5.2-es verziója is, aminek segítségével még további 3 készülékhez tudunk majd csatlakozni. Mindhárom üzemmódot teszteltem, semmi gondom nem volt velük. De persze az egyik legjobb dolog az a végére maradt, ez a billentyűzet is bármikor beállítható lesz egy böngésző segítségével a Keychron Launcherbe. Teljesen testre tudjuk szabni a billentyűzetet, makrókat állíthatunk benne, módosíthatjuk az idejét, hogy mikor menjen el aludni a billentyűzet, és hogy hány hertz legyen a polling rate értéke. Gondolom azt már mindenki összerakta az elhangzottakból, hogy ez a billentyűzet inkább munkára lesz alkalmas. Ezért is nem meglepő, hogy a hivatalos oldalon is írják, hogy az NKRO nincs támogatva. Azért én ezt leteszteltem. A legrosszabb eredményem az volt, amikor 3 gomb lenyomását még érzékelte a rendszer, de a 4. már nem. Ez nem olyan rossz, ettől függetlenül aki játszana, az továbbra is mechanikus vagy Hall effekt kapcsolóval szerelt billentyűzetet vegyen inkább magának. Most pedig jöjjön az összefoglaló, a B36 egy remek billentyűzet lett az árához képest. Simán el tudom képzelni, hogy valaki ezt a billentyűzetet választja netezéshez, munkára, vagy netán egyszerűbb játékokhoz. Ugyanakkor hiba lenne szerintem, hogy egy mechanikus vagy Hall effekt kapcsolóval felszerelt billentyűzethez mérjük a B36-ot, nincsenek egy ligában. A helyzet az az, hogy nagyon tetszett a magyar felirat, a jobb minőségű keycapset, a vezetékmentesség és az, hogy még mindig megtartották a Macintosh támogatottságot. Szóval szerintem összességében azért a pénzért, amit fizetni kell ezért a billentyűzetért, ugye ez 17 000 forint, ennyit ez a billentyűzet simán megér. A jó hírem az az, hogy a B36-ot most valaki meg is nyerheti magának az Afterhouse-nak köszönhetően. Ehhez nem kérek más, csak a szokásos dolgokat, kérlek iratkozz fel, lájkold a videót, és ha tudsz, X-en kövess be. Köszönöm. Ezután nincs más dolgod, csak beírni a Keychron B36 szavakat, ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsoláson, amit március 30-án fogok megtartani, és ezúttal is csak a győztes kommentjére fogok válaszolni, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz felvenni velem a kapcsolatot e-mailbe, ahol majd megbeszéljük a részleteket. Elsősorban az, hogy hogyan szeretném megkapni ezt a billentyűzetet, postai úton vagy személyesen. Amennyiben a postát választod, abban az esetben annak a költségeit én fizetem. Köszönöm az Afterhouse-nak, hogy megkaphattam a B36-ot tesztre, és hogy ki is sorsolhattam köztetek. A shownak azonban folytatódnia kell, és hát bizony rengeteg cucc érkezett a múlt héten, szóval lesz mit tesztelnem, csak úgymond bírjam erővel. Köszönöm, hogy itt voltál, remélem, hogy tetszett a videó, ha igen, akkor találkozunk legközelebb is. Sziasztok!